Charlie Sheen, Selmeci Roland. Emilio Estevez, Anger Zsolt. Tökös Ötös. Ezt már nem tűrhetem tovább, Max. Nyugi, Jack. Már csak 2 nap és áttesszük az egész akciót északra. A hatáskörödön kívülre. Azt ígérted, hogy azok a hordók 150 évig szivárgásmentesek. Egy kis számítási hiba. Ez ilyen egyszerű. Nekem az a feladatom, hogy higítót gyártsak. Neked pedig az, hogy fenntarts nekem egy helyet, ahol elhelyezhetem a hulladékot. Már nem félek tőled, Potterdam. Ha fel kell fednem az egész akciót, akkor felfedem. Mindannyiunkat feladom. Azt hiszem, okosabb vagy ennél, Jack. Nem tudsz eleget fizetni. Összeteheted a 2 kezed, hogy megválasztottak polgármesternek, tanácsos úr. Itt többről van szó, Max. Főnök? Uraim, itt az idő, hogy cselekedjünk. Neked pedig az, hogy fenntarts nekem egy helyet, ahol elhelyezhetem a hulladékot. Megvagy. Jó reggel! Ön csókokámat hallgatja a világhírű Kruadó! Tudom,
Ilyenkor még sokan vannak, akik az éjszakai pihenőiket töltik, vagyis még alszanak. De nagyon sokan vannak, akik már fenn vannak, és bekapcsolták a rádiót. Nos, akkor hallgassanak minket. Nekik szólunk. Mennem kell Vagyis, dolgozni. van még idejük telefonálni is. Onnan 5 óra van, akkor hozzá is láthatunk. Bármiről beszélgethetünk. Itt hagynád a szörfödet. Bármiről. Élőadásban vagyunk. Kipróbálnám. Mindenki hallja, egy az egyben. És A ezt szörfdeszkát? nem cenzúrázzuk. Még csak nem is használok Igen. kísérlethető szalagot. Megígértem mert múlt éjjel. ez a csúcsidő. 2-től 6-ig tart a show. Jó, Megkezdjük? használhatod. Még egyszer hangsúlyozom, nem szalagról megy az adás, hanem élő adás. Jó reggel, ön adásban van. Hello, csomarókám. Szia, honnan hívsz? San Jose. Nos, mit tehetek érte? Hát, tudod, a barátom épp most hagyott el, és nagyon magam alatt vagyok. Annyira szeretem. És miért hagyott el a barátod? Hát, rajta kapott a legjobb barátjával. Mégis mit vársz tőle? Mit tegyen, hogyha ágyban talált téged a legjobb barátjával? Nem tudom, talán lehetne egy kicsit megérteni. Nos, megoldásra váró problémád van, az biztos. Igen? De nem az én sómban. Utálom a politikusokat. Halló? Dolgozik ma, vagy mi van, Mr. Taylor? Igen, Walter. Már is repülök. Lássuk csak, a kedvenc stewardessem felkelte már. Jól néz ki. Ups, lebuktam. Menj csak, vár a munka. Ez ám a tökéletes kapcsolat. Várjunk csak. Ékás. Most meg mit bámulsz? Jó reggelt. Itt az idő a reggeli csésze forró kávéhoz. Kávé egy személyre. 3 cukorral legyen színes. Csodabor kínálat. California Chardonnay. Egy üveg Dam. Semmi olcsó brandy. Csak a legjobbak. Most néhány szelet papaja. Jó drága. A francba. Mangó. Tudhattam volna. Bár csak tudnám a neved. Kár! Azt hittem, már nem is jössz. Én is. Kösz. Frost és Luzinski? Igen. Hé! Nem tudom, hogy ti hogy vagytok ezzel seggfejek, de mi időre megyünk! Valduljatok már! Gina elhagyott a múlt éjjel. Tényleg? Igen. Elvitte a cuccait is. Már úgyis régóta ki akartál lépni ebből a kapcsolatból. Igen, de nem számítottam rá, hogy pont most. Megfizetsz még ezért, James! Hol van a kesztyűm, amigo? A kesztyűtartóban, ragazzo. Hé, uram! Kussolj, fiam! Igen, tudom, értem. Pont itt van előttem, igen.
Igen, még itt vagyok. Először is a postázandókról. Elrontottátok a színeket, fiúk, de most az egyszer elfogadom, mert rendes vagyok. Ezt most mondod, amikor a választások már itt vannak a nyakunkon, hogy a posta későn megy ki? Egy kicsit később Ha nem készültök el a postával holnapra, levonom a fizetésetekből. Levonod a fizetésünket? Aha. Na, szia! Tökfej. Ezt el kell dobnom. Ide. Alá kellene írnod 1 millió papírt. Nem várhatna? Nem, és van egy kazettám is, amit használhatnánk a pénzgyűjtéshez. Mivel kevés az időnk, gyorsan összegezni a Igazán dolgokat, nincs és erre úgy időm. dönteni. Ha szerinted jó, akkor legyen úgy. Én megbízom az ítéletedben. Végül is ezért vagy a kampányvezetőm. Nekünk bíznunk kell egymásban. Minden rendben? Igen. Figyelj. Pokoli jó munkát végzel. Köszönöm, Jack. Alig aludtam az éjjel. Hogy alig? Gina. Hagyd őt elmenni! Hadd menjen! Hagytam, elengedtem, ő már a múlté. Azt mondta, nem akar egy kukással élni egész életében. Nem mondtad neki, hogy nem maradsz kukás egész életedben? Nem beszéltél neki az üzletünkről? De, mondtam neki. Azt hiszem, a szülei dumálták tele a fejét. Az apja sosem csípett téged. De hát mit tud ő? Rohadt egy élete. Ja. Mondok én valamit, Karl. Ez lesz az utolsó évünk, hogy szemetet hordunk. Tavaly is ezt mondtad. Igen, de most komoly. Tavaly is komolyan gondoltad. Hé, Karl! Ez nem a tiéd? Nem az én színem. Melltartó James. Nézd csak. Csak nem a déli part szépségei. Mi történt, Mike? Elvették a brum-brummot? Látod, az ilyen söpredékeket kell megszoknod errefelé. Jeff újonc az őrsön. Megmutatom neki a környéket. Ő az új társam, úgyhogy elég sokszor fogtok vele találkozni. Csodás! Igen, tetszeni fog itt Jeff. A levegő tiszta, a lányok szépek, és az árak alacsonyak. Tudod, a Las Playasiak többsége keményen dolgozik. Szövögetik az álmaikat, kivéve ezt a 2 bohócot. Ők a léhaság megtestesítői. Csak egy kis figyelmeztetés a kedves szomszéd közrendészetektől, kukás barátaim. Rajtatok tartom a szememet. Nyakam teszem rá, hogy csak időkérdése, és véteni fogtok a törvény ellen. De mérget vehettek rá, hogy megtalállak benneteket, és szétvágok köztetek. Tapsot neki? Tapsot. Hé! Kedves Jonas, sajnálom, de nekünk ez nem ment. Rendes ember vagy,
Mindig szeretem. Tudod, az ilyen szöveg mindig tönkre tesz. Ez egy árvány, hidd el. Mi? Hát a nők, a kapcsolatok, ez az egész. Nekem sose volt ilyen gondom. Szia, James! Hello, baby. Mert nincsen szíved. Mi? Nincs szíved. Melyik lányt vetette egyáltalán komolyan? Betsy Sabettát. Betsy Sabettát? Az 8-ban volt, és póthajat viselt. Nem igaz. De igen. De nem igaz. De igen, igen. Egyébként is mit tudsz te róla? Azt, hogy póthaja volt. Milyen csodálatos ez a mai nap. Napsütés, szép nők. És a hőmérséklet kitűnő az ivásra. Csak nézd körül, Karl, nézd meg, miket csinálnak az emberek. Nincs már messze. Már látom is. Pont itt, a strandon. Karl és James szörfüzlet. Igen, egy kis üzletkész aranybánya lesz. Tekintsd a szemetes állást, mint egy kiinduló állomásunkat Eldorado felé. Most, hogy aglegény lettél, talán több időt és energiát tudsz majd belefektetni. Álljunk meg egy percre, várj egy kicsit, hékás. Én rengeteg energiát fektettem ebbe az üzletbe. És sokkal előrébb lennénk már, ha én nem 2 ember helyett dolgoznék. Tessék! Ne felejtsük el, hogy én választottam a bankot, aki a kölcsönt adja. Ne felejtsük el, hogy meg sem kaptuk a kölcsönt. Szép volt, hogy előkaptad az aranyoldalakat és rábögtél egy bankra, de ez kevés. Pontosan mit? Te jó ég. Pontosan mit akarsz ezzel mondani, Karl? Próbálom megfogalmazni, James, hogy néha teljesen reménytelen eset vagy. Igazán? Igen. Figyelj, Karl! Igen? Mit értesz reménytelen alatt? Pontosan azt, amit jelent. Még mindig nem értem. Jó, vizsgáljuk meg a szót. Reménytelen. A reményteljes ellentéte. Hát ez vagy te. De én részben vagyok reménytelen, vagy teljesen? Szerintem teljesen. Miért kérded? Megváltozok. Nem fogsz. Beszélnem kell veled, Leo. Szevasz, örülök, hogy látlak. Szükségem van a segítségedre. Én tudom, ki a felelős a Las Playas-i mérgező hulladékokért, és engem is érint valamennyire. Jézusom, Jack. Sosem gondoltam, hogy ez lesz belőle. Nézd, minden itt van a szalagon. Hallgass meg! Én próbáltam leállítani, de... Ez valami vicc? Ez nem az a szalag. A rossz kazettát vitte el! Miről beszélsz? Ez rossz szalag! Hé, várj egy percet! Gyerünk! Csutakoljuk le! Muszáj. Igen, sajnálom. Undorító! Mocsok! Igen. Itt Dalton. Figyelj, Jack Berger járt itt ma az irodámban. Azt mondta, hogy tudja, ki a felelős a Las Playas-i mérgező hulladékokért. Azt mondta, hogy van nála valami szalag, amivel bizonyítja. Nem tudom, lehet, hogy semmi különös. De úgy gondoltam, tájékoztatlak. Jól tetted, százados.
Hát, lehet, hogy semmi az egész. De örülök, hogy hívtál. Köszönöm. Nincs mit. Egy szalag. Isten verte szalag. Ravasz húzás, Berger. Hé, fiúk, hol van az eredetiségetek? Ez háborút jelent, fiúk! Hé, ez szar! Ez szar! Szedd le rólam, Frost! Szedd le! Ez szar! Ez szar! Mit csináltatok, idióták? Uraim, erre tessék! Mi újság volt? Ma semmi komoly. Panaszt emeltek, hogy szemétkukákat püfölt valaki a P utcában ma reggel. Tudtok erről valamit, fiú? Nem, uram. Melyik őtök használta tekepályának a H-sugárutat? Erről sem tudunk semmit. Az elmúlt 2 évben, amióta itt dolgoztok, megszegtetek minden egyes rendeletet, amit csak ebben a szakmában meg lehet. Nem mondhatod, hogy nem nevettünk eleget. Örülök, hogy van humorérzéke, Mr. St. James. Sajnos, ebben a körzetben az emberek többségének nincs. Hát, én személy szerint kedvellek benneteket. És ezért kaptok tőlem még egy esélyt. Holnaptól kaptok egy társat magatok mellé. Hogyan? Úgy döntöttem, hogy küldök egy megfigyelőt veletek az útra. A partvonal egy képviselőjét. Ki ez a megfigyelő? A sógorom. Ez lesz a próbaidőtök. Azt javaslom, hogy viselkedjetek tisztességesen. Volt képes és egy istenverte babysittert ad mellénk. Ne aggódj emiatt. Mit vizsgál egy frenológus? Volt seggelyukát. Nem. Egy frenológus vizsgálja a koponyadudorokat. Helyes. Ki volt? Richard Nixon segítsége a Watergate ügy utolsó napjaiban. Samantha Fox. Nem, az Alexander Haig volt. Igen. A gázolaj mit? Nyisd ki az ajtót! Jack? A szalag! Jack? Elcserélted a szalagot! Mi történt? Mit csináltál a szalaggal? Jack! Hova raktad Jack! a rohadt? Jézus! Mi van a szalaggal? Tessék, keresd meg! Azonnal keresd meg! Gyerünk! Jack! Hol? Hol lehet? Mit csinálsz? Utálom azokat, akik bántják a nőjüket. És mit akarsz tenni? Lelövöm. Mi? Ez a minimum, James. De egy sörétes puskával mit érsz el azzal, ha egy ilyen vacakot használsz? Ez pillanatnyilag megoldja a helyzetet, anélkül, hogy beleszólna a történelem menetébe. Nem vagy normális. És úgy szúr, mint a franc. Nem az a szalag! Hogy csinálhattál belőlem ilyen hülyét, mi? Hogy lehet egy nő ilyen? Ó, végre. Minden nő egyforma. Idióták. Egyik se normális. Kár, mit csinálsz? Minden elrendeződött. Az ember mond nekik valamit, és egész Mister, más csinál. csak semmi érzelgősség. Én hülye. Au! Szerinted hová kapta? A hátsó felébe többet nem emelkezett rá, az biztos. Micsoda tető, úgysem szavaztam volna rá. Ne, hagyd! Miért, mi bajod van? Gondolkozz, ha fejbe lövöd, az egész szobát be fogja Nyúljanak teríteni a hozzám. magja, zsenikét. Á, ne, hagyjanak békén! Jaj! Jaj.
De nehéz. Gyere már! Jól van már, itt vagyok. Most mi van? Ha? Megvan! Itt a szalag! Akkor menjünk végig, Gyerünk! oké? Ez a hapsi rohadt nehéz. El kellene kezdenem sportolni. Menj konditerembe! Utálom a súlyokat. Dolgozd meg a kardiovaszkulárist! Mi bajod van? Tudod, szállj fel az egyik szívgépre! Mi a franc? Szobabiciklire! Ó, igen? Igen! És milyenek? Klasszak! Lekörözik még a mountain bike-okat, és tudod, a túrabicikliket. Gyerünk, tegyük már be, éhes vagyok. Siess már! Jó. Én bezárom. Indítsd a kocsit! Jól van, Jack, megvan a szalag. Igazán utálom. Jack? Jack? Ha még egyszer hozzányúlsz, esküszöm, hogy kinyírlak. De miért? Menjünk egy kicsit gyorsabban. Lássuk, kirepülök-e a szélvédőn. Hol a francban vagyok? Ébresztő. Jaj, ne. James, tegyél meg egy szívességet. Bármit csinálhatsz. Csak ne húzz újat a megfigyelővel. Szerintem, ha jól viselkedünk, ha megmutatjuk, hogy rendes fickók vagyunk, hamarabb megszabadulunk tőle. Rendben. Valószínűleg valami őrült háborús veterán lehet. Túl gyorsan hajtasz. Szóval, Louis, volt sógora vagy. Nagyszerű. Szépeket mond rólad. Mit tudsz te egyáltalán? Volt rendes pasas. Biztos a nővére is az. Habár sosem találkoztam Ha vele. beszélgetni akarok, majd rád lehelek. Értettem. Rólunk kész. Bocsánat. Ezt jól megszívtuk. Mit mondtál, öcsi? A nevem James. Nos, James, ha meg akarod tartani az állásod, azt javaslom, mondd meg, hogy mit morogtál a bajuszod alatt. James. Azt mondtam, hogy szívás. Gondolom, neked is az. Mégis, majd megmutatom én, hogy csak így elbeszélj! Ez a Louis fiú egy totális rémálom.
Ő nem szórakozik. Ez biztosra veheted. Igen, emiatt érzem olyan rosszul magam. De biztos nem olyan rosszul, mint én. James, ígérj meg valamit. Mit? Semmiképpen ne provokáld ezt a fickót. Ígérem. Komolyan. Ígérem! Hogy van az orrod? Minden rendben. Még tartozom valamivel a hallgatóságomnak. Tudod, te egy rohadt nagy seggfej vagy. James, Louis még velünk lesz néhány hétig. Próbáld ezt elfogadni. Miért nem ráztok kezet és fejezitek be ezt a gyerekeskedést? Na ez az. Tedd a tarkódra. Kösz. Vannak szent dolgok is ezen a világon, amikhez nem szabad hozzányúlni. Az egyik ilyen dolog a másik ember sült krumplia. Ezt ne feledd, ha hosszú és egészséges életre vágysz. Mi a franc? James. James. Mi van? Gyere csak ide és nézd meg ezt. Mi az, Karl? Csak nézd meg. Mi a franc ez, Karl? Ez egy halott ember, James. Igen? És mit csinál itt? Ó, nézzenek oda. Úgy tűnik, valaki kidobott egy teljesen jó fehér fickót. És pakolóan hasonlít arra a pacákra. Ezt elcsesztük. A többes szám az erős lesz. Te lőtted le! Nézd, Louis, beszélnünk kell. Louis, Karl egész jól ismeri ezt a fickót. És? Én egyáltalán nem ismerem. Az a helyzet, hogy lelőtte. Egy sörétes puskával. De nem tudtuk, hogy meghalt. Én csak a fenekébe lőttem. Úgy tűnik, jó nagy szarban vagytok, fiúk. Innom kell valamit. Nézd, Louis. Én tudom, hogy nem öltem meg ezt az embert. Tudod, ez a fickó veszekedett a régi barátnőjével, és én csak véget vetettem a vitának. Úgyhogy lelőtted. Egy sörétes puskával. Már mondtad. És honnan lőtted le? A lakásomból. És hogy a pokolba került ide? Miért nem kérdezed meg tőle? Így áll. Jó az idegeknek. Az idegeim rendben vannak. Mennyit kell ülni gyilkosságért? Én nem öltem meg senkit. Végül is kinek az oldalán állsz? Én nem állok senkinek az oldalán. De igen, Karl. már is ellenem vagy. Ha rajtad állna, halálra ítélnél. Ugyan ne izzélj már, Karl. Hadd emlékeztessenek, hogy te ugyanúgy benne vagy, mint én. Te is ott voltál, úgyhogy a bűntársam vagy. Nézd, kis disznó, sosem akartam, hogy megted. Abszolút ellene voltam. Ezt hiddesd el a bíróval. Nekem nem kell elhitetnem semmit semmilyen bíróval. Ez a te játszmád, Karl. Te egy seggfej vagy. Te meg egy istenverte idióta. Én nem rohadok egyedül a börtönben. Hát pedig nem fogsz engem is bemártani, te. Hé, fiú! Te és az az idióta sörétes puskád. Te vagy az idióta!
Fejezzétek már be! Hékás! Abba hagytad már! Nézzétek, ti teljesen tiszták vagytok. Ha csak nem szorongattátok meg a fehér fiú nyakát, még valami kötéllel vagy dróttal. Honnan veszed ezt? Figyelj, látni lehet a nyakán. Nézd ezt. Szép munka, ugye? Na, valami jó ötlet, hogy itt van, mindenki szeme látta. Nem, Nekem ez nem tetszik, Karl. Egy kicsit se tetszik. ez jó. Megyek a zsarukhoz. Mi? Úgy tűnik, ők jönnek ide. Utálom a zsarukat. Hát. Ma is milyen szép napunk van, ugye, fiúk? Ki a barátotok? Még sohasem láttalak errefelé. Louis, a társaságnál dolgozik, velünk lesz még néhány hétig. Ő ellenőrzi a munkánkat. Ez igaz? Igen, uram, így van. És te? Ő? Nem téged kérdeztelek, öregem. Én a pánkot kérdeztem, aki úgy tűnik egy kissé be van szívva. Mi az ördög baja van ennek? Hullamerevnek tűnik. Hát, nehéz éjszakája volt a fiúnak. Tudod, James unokatestvére messziről jött. Texasból. Tegnap késő éjszakáig mulattunk. Nos, bárhonnan is jött, nem lehet kint az utcán ilyen állapotban. Be is vihetnélek. De most az egyszer csak figyelmeztetlek. Ez nagyon kedves öntől, uram. Igen, az. Most pedig tegyétek be szépen az autóba, és ki nem ásszon onnan, míg ki nem józanodik. Világosan beszéltem? Kristálytisztán, menjünk. Csak ne olyan gyorsan. Az egész Las Playas-i rendőrséget rátok uszíthatnám, ti fene gyerekek. De most az egyszer meglóghattok, és minden, amit mondhatok, élvezzétek a szabadságot. Ez nem szabad, ez így nem jó. Nem és nem. Meg kellett volna mondanunk nekik. Mégis mit? Hogy találtunk egy hullát a kukában? Ami éppen Jack Berger. Ugyanaz az ember, akit lelőttem egy sörétes puskával. Te magadnál vagy? Azok a fickók csak ürügyet keresnek rá, hogy lecsukjanak. Tűnjünk el innen, elrejtjük a hullát, visszamegyünk dolgozni, és később kigondolunk mindent, rendben? Te szerencsétlen! Nem hiszem el! Elvesztettük a hullát! Hé, nyugi, nem vesztettük el. Úgy értem, itt kell lennie valahol, csak megtaláljuk, nem? Hogy elhagytátok a hullát? Hát ő kiesett a kocsi hátuljából. Igen. Találjátok meg! Azonnal találjátok meg! Igen, uram. Az életünk függ tőle, uraim. Hát akkor mire vártok? Uram, azért a szalagot megtaláltuk. Hála az égnek. Megbocsájtok. Várj csak! A lány! Milyen lány? A lány, akivel Berger kiabált. Mi van vele? Köze lehet Berger halálához. Hogyne. Megfojtja, begyömöszöli egy hordóba, és kirakja az útra. Ennek aztán sok értelme van. Tudjátok, ez a Berger kezd egy kicsit szagos lenni. Hé, fiúk, van valami? Semmi, csak Karl azt hiszi, hogy Berger nője is benne lehet. Louis, utoljára, amikor élve láttuk Bergert, a lány lakásán volt az utca túloldalán, igaz?
Ez nem elég a folytatásunk. De itt elkezdhetnénk, James. Inkább kezdjük a rendőrségen. Már rég be kellett volna jelentenünk. A lány lakása tényleg jó ötlet. Soha nem jutunk semmire, ha csak itt áldogálunk. Szóval, fiúk, velem vagytok, vagy nem? Azt hittem, fel tudod szerelni. Én követtem az utasításokat. Fiúk, van itt valami kis harapnivaló? Rendelhetünk egy pizzát. Jól hangzik. Pepperonisat, sok sajttal. Talán betehetnénk a mellékhelyiségbe, ott még sincs mindig szem előtt. Igen, egy óriás pepperonis pizza, dupla sajttal. 821-es sétány, 405-ös számú ház, Taylor névre. Igen. Mennyi lesz összesen? Hé, Carla! Hello. Nem tűnik hidegvérű gyilkosnak. Belök egy rövidet. Mi lenne, ha csak átmennénk hozzá, és megmondanánk neki, hogy nálunk van a pasia hullája? Most mit tegyünk? Itt állunk és bámuljuk, mint Hugo a kukkoló? Nem. Én átmegyek hozzá. Mi? Átmegyek hozzá. Minek? Nem tudom, körülszimatolok, szétnézek. Karl, ez nem játék. Mi van, ha tévedsz? Mi van, ha a nő is benne van? Ne tégy úgy, mintha tényleg aggódnál miattam. Biztos, hogy jó ez így? Jaj, fiúk, nem veszítem el a fejemet. Igen, lehet, hogy tényleg a fejedről van szó. Nézd, mi megpróbálunk fedezni. Ha bármi történik, csak kiabálj át. Rendben. Drukkoljatok. Tudod, hogy hol tartja a puskáját? Mit csinál ez? Mit csinálok én?
Oh-oh. Ne ölj meg! Hogy? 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 Sajnálom. Jól van? Remekül. Sose voltam jobban. Itt lakik Nézze, a... sajnálom. Jó, először ön. Itt lakik az épületben? Ó, igen, itt lakom az épületben. 5 éve már, hogy itt lakom az épületben. Ez furcsa. Még sosem találkoztam önnel. Hát, nagyon magányosan élek. Én frenológus vagyok. Pontosan mit csinál egy frenológus? Hát, volt seggének a méretét vizsgálom. Akarom mondani a koponyákat. Ha bemehetnénk és tennénk egy kis jeget a térdemre, az jó lenne. Hova be? A lakásába. Miért nem a magáéba? Ó, nem, az én jéggépem eltört, és az öné pedig pont itt van. Visszautasítana egy sérült embert, aki orvosi segítségre szorul. Nem. Köszönöm. Mi is a neve? Ó, Ted Blaston vagyok. A harmadik. Susan Wilkins. Az első. Bent van. A lakásában van. Kapcsold le a villanyt. Mi a francot csinál ez a Karl? Nem tetszik ez nekem. Nem tetszik. Szemét. Pokorra ezzel. Hívom a rendőrséget. Zsarukat ne! Utálom őket. Elnézést, melyik térde is az? Lássuk csak, amelyik meg van dagadva. Igazán nagyon kedves. Semmiség. Ismeri Kotler széket? Azt hiszem... Második emelet. Ron és Ann. Ó, persze. Gondoltam, hiszen mindketten orvosok. Igen, orvosok vagyunk. Pontosan hol is dolgozik? Ó, van egy kis rendelőm a klinika épületében. Tudja, milyen jót tenne most egy ital? Mert csak egy. Nekem is. Köszönöm. Elnézést. Oda vittem volna magának. Köszönöm. Ó, a fájdalom miatt van. Igazán nagyon ízlett. Kaphatnék még? Olyan hihetetlen, hogy sosem találkoztunk még. Azt hittem, hogy mindenkit ismerek, aki ebben az épületben lakik. Nos, ahogy mondtam, nagyon magányosan Nagyon élek. magányosan él, igen.
Tudja maga, gyönyörű. Nem, én úgy gondolom, mindig is úgy gondoltam, Hogy mindig. hogy valószínűleg ön mindig gyönyörű volt, és én nagyon sajnálom, hogy ezt csak most fedezhetem fel. Igen. Ah, Én sajnálom, nem akartam zavarba hozni. pedig sikerült. Bontsunk pezsgőt? Persze, a Dom Perignon akkor igazán finom, ha jó hideg. Honnan tudja, hogy van itthon? Hogy honnan tudom? Nincs ilyen mindenkinek? Hová mész? A mosdóba megyek, Louis. Jézusom! Carl egy szép nővel tölti az estét, én meg itt szenvedek egy holdkórossal, meg egy tetemmel. Hihetetlen ez a srác. Így nem lehet pisálni, hogy ez a pofa itt bámul. Ki az? Pedro pizza és palacsinta. Óriás pepperonis pizza. Igen, ez a miénk lesz. Mennyi? $8. Mennyi? $8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Mi folyik itt? Törődj a magad dolgával. Rendben. Köszönöm, uram. Túl sokat láttál. Louis, mi a francot csinálsz? Látod téged a hullával? Ez csak bonyodalmakat okoz. Szóval elrabolod? Jó megoldás! Itt van! Fogja a pénzt, nem mondok senkinek semmit! Jobban is jársz. Mit csinálsz? Extra sajtos. Te megőrültél! Provokált engem. Teljesen kiesett a kezünkből az irányítás! Menj vissza az ablakhoz és fedez Carlt. És mi a francot csinálunk vele? Kellene valami kötél. Felveszed, vagy mi? Halló? Először elhagyjátok a hullát, és aztán idehoztok nekem egy rossz szalagot. Nem hiszem, hogy valamelyikötök. Elhatározta volna, hogy tönkreteszi a cégem. Csak egy egyszerű feladatot kaptatok. De egyszerűen mindent elfuseráltok. Nos, úgy tűnik, Bergernek különleges kapcsolata volt a kampánymenedzserével. Susan Wilkins, 825-ös sétány. Ott nyírtuk ki Bergert. Én tudom, hol van. Nos, arra nem gondoltatok, hogy talán nála van a kazetta? El kell intéznünk még néhány embert. Rendben. Olyan könnyedén lelőhetnélek. Finom. Te csináltad? Éhes vagy? Kérsz? Ne adj neki, James. Miért ne? Lehet, hogy éhes. Ő fogoly. És ehhez mérten kell kezelni. Neked teljesen elment az eszed? Mi nem katonák vagyunk, ő nem ellenség, csak egy pizzafutár. Fubáj van. Simán kinyírtam volna, aki bekopog. Kitekertem volna a nyakát.
Soha többet nem járt volna el. Louis, nyugalom! Szemétkomcsinak nem jár kaja! Ó, igen. Értem, nagyon furcsa. Milyen furcsa. Igen. Igen. Ez felettébb érdekes. Ez is. Császármetszéshez született, nem? Nem. Hát persze, ez nem egy exakt tudomány, ugyebár. Láthatóan nem. Mangók. Imádja a mangót. Ezt meg honnan tudja? Hát, minden itt van a koponyáján. Igen. Hát, ez a frenológia. Elbűvölő, nem? Nem, bizarr. Tudja mit? Ezt most levesszük, és csinálunk valamit. De hát csinálunk valamit. Nem, menjünk el innen. Találjunk ki valami mást. Például? Nem tudom. Valami mókásat. Mi ez a hirtelen lelkesedés? Fáj a térdem. Ó, a térde, ugyan már. Akarja, hogy hozzam? Ó. Érdekli a szemetesen? Talán segít, hogy jobban megismerjem. Nem. Be akarok jelenteni egy gyilkosságot és egy emberrablást. Emberrablást. Igen, így van. És elvitték a hullát? Nem. Nálam van a hulla. Ön ölte meg az áldozatot? Nem én öltem meg. Önt rabolták el? Nem engem raboltak el. Hallgasson ide. Tudom, hogy nagyon furcsán hangzik. Nem hiszem, hogy tudunk önnek. Nyalja ki! Nem az a rendőrség feladata, hogy segítsen! Hogyan, uram? Azt mondtam... Elmennek. Menjünk. Francba! Indulás! Gyerünk! A pizzabohóc velünk jön. Én viszem vicces Dicket. Tudjál róla, James, hogy mindez benne lesz a jelentésemben. Remek. Csak vigyázz, hogy helyesen írd le a nevemet. Ne akasz ki! Intézzük el a pipit, és szerezzük meg a szalagot. Jézusom, ez Berger. Mi a fene? Hé, gyere csak vissza, haver. Ki az a kölyök bohóc ruhában? Nem tudom. De most megfizetnek a fiúk. Ó, igen, majd meglátod. Itt vannak. Ott meg a tyúk. Gyerünk, belőkött. Lekésünk valamit? Gyorsabban, James, gyorsabban. Már a padlóig betapostam. Kik azok a fickók? Honnan a pokolból kellene tudnom, hogy kik ezek? És hova a francba viszik a hullánkat? Elvesztjük őket! Édes Istenem! A francba. Már csak ti hiányoztatok. Most látod ezt a komplikált helyzetet? Nincs sok kedvem zsarukat ölni.
Felejtsük el a hullát, jó? Nem ez a legfontosabb most. Maradjunk inkább a lánnyal. Potterdemnek a szalag kell. Hé, Biff, segíts nekem! Ki tanított meg téged gondolkozni? Mario, mit akarsz ezzel? Hát anyád volt. Nem, de csak soha semmikor ne hozz szóba az anyámat. Anyád volt. Mario! Na ebből hogy mászunk ki? Csak húsz félre. Rendben, csak természetesen. Hát. Nézd csak, kit kaptunk el. Most nincs hangulatom ehhez, Mike. Írd fel a cédulát, és mindenki mehet a dolgára. Nos, nem tudlak benneteket olyan könnyen elengedni, Jimbo. Meghaladtátok a megengedett sebességet. Áttetek a piroson. Ez gondatlan vezetés, és én vagyok az illetékes. Ki van még veletek, Jimbo? Mi a fészkes fene folyik itt? Sosem hinnéd el ezt, Mike. Nem tudok előrukkolni valami jó hazugsággal. Mit mondtam neked, James? Tudtam, hogy sumákolsz, és tudtam, hogy előbb vagy utóbb, de elkaplak. Rendben, mindenki szálljon ki az autóból. Ne tedd ezt, mert lelövöm ezt a Louis, fickót! ne lőj! Fegyvere van! Ne lőj! Ne lőj, könyörgök, ne lőj! Igen, Zsani. Jól ismerlek. Tudom, mit gondolsz. Azt gondolod, itt van már megint nekünk egy őrült nigger egy fegyverrel. Egy ember nekem nagyon keveset jelent ebben a pillanatban. Érted? Én ismerem a borzalmakat. A dzsungelben ismertem meg, de a dolgok különbözőek ebben a világban, vagyis annak tűnnek. Senki nem akar fájdalomról beszélni, és szenvedésről. Mindenki mindent szépnek és civilizáltnak szeretne látni. Nos, rendben, akkor legyen szép, legyen civilizált. És dobjuk el ezeket a fegyvereket, mielőtt meghúzom itt ezt a ravaszt. Az a tiszta teherautó hátuljában is lesz szíves eldobni a revolverét? Tudják, maguk zsaruk igazán süketnek gondolhatnak engem. Nos, nem tudják, hogy amikor egy zseblámpa esik a betonra, annak teljesen más hangja van, mint egy revolvernek? Legyenek jó fiúk, és tegyék azt, amit mondok. Oké, és most arra kérem Mr. Csicskát, hogy jöjjön ide és csatlakozzon a társához, Mr. Seggfejhez. Sajnálom, fiúk. Lógni fogsz ezért, James! Még megbosszulom! Nem tudom, fiúk, de olyan édesen néztek ki így. Mit gondoltok? Hogy tetszik? Hogy érzed magad? Jól vagyok. A testem tüzelettől a sok alkoholtól. Szeretnék leülni.
Ezt miért kaptam? Nem volt jó. De nagyon jó volt. Nagyon. Akkor hallgass. Úgy tűnik, körbe-körbe haladunk. Bárhol lehet Karl. Kérsz egy kicsit? Biztos, hogy nem fogsz kiabálni, ha leveszem a kendőt? Ha hazudsz, Louis kicsontoz. Érted, ugye? Köszönöm. Nincs benne cukor. Mi? Semmi. Nem túl jó a helyzet. Feladod? Sosem adom fel. Sosem tettem. Egyszer sem. Vissza kellene mennünk a sétányhoz. Teljesen ki vagyok purcamba. Most minden olyan kimerítő. Nem látok semmit. Hé, Frost, világíts ide! Ez egyáltalán nem tetszik így nekem. A gondunk Karllal van. Nem a tyúkkal. Ez csak egy kis figyelmeztetés lesz, semmi komoly. Próbáld beleélni magad. Most ide világítanál egy kicsit? Köszönöm. Gyerünk, siess már. Jól van, ez az. Most keressük meg James-t, és tanítsuk Móresre őt is. Hé, kölykök! Jól mulattok? Ted, mi történik? Kik vagytok? Hoppa be! Az meg mi a franc? Hatástalanító. Egy micsoda? Hatástalanító. 65 000 volt áram van benne. Hatástalanítja az áldozatokat anélkül, hogy megölné őket. Olcsón vettem. Mozogjunk. Gyerünk! Kezeket fel. Ted, tenned kellene valamit. Ha eszedbe jut valami ötlet, létszi, tudasd velem. Jogunk van megtudni, hogy mégis mi folyik itt. Hé, hallgasson el a hölgyike! Mostantól nincsenek jogai. Te meg vásárolsz egy istenverten lézerfegyvert. Nem lézer. Akármi. Neked mindig különcnek kell lenni. Nincs most ehhez hangulatom, hagyd abba. Nem, te mindig okoskodsz. Azt mondtam, hagyd abba. Ha azt mondom most, kezdj el futni. Tudod mit, Biff? Te egy csodálatos ember vagy, de a világon semmihez sem értesz. Ó, mindent értek. Állj meg, bébi. Figyelj rám, te kis buzeránsdigó. Most jól figyelj. Azt mered mondani, hogy nem értek semmihez? Tudod, mikor hagyom, hogy így beszélj velem, majd ha az óceán befagy? Ennyi volt, vége. Most! Az autóm! Ezt már nem fogod vezetni. Gyere! Siess, gyerünk! Ted! Ted! Mi ez az egész? Nem meséltem el egy pár dolgot magamról. Én várok, te disznó! Először is a nevem nem Ted, hanem Karl. Mostantól fogva, ha baj van és kiabálsz, kiálts Karlt. Valami azt hogy van még más A is. múlt éjjel volt egy vitát Jack Bergerrel a lakásodban. Van? Honnan tudhatsz te erről?
Nézd, Susan, én nem abban a házban lakom. Én egy szemetes ember vagyok. Mi? Az utca túloldalán lakom. Egy ideje minden nap figyellek az ablakodon keresztül. Várj egy percet, várj egy kicsit. Te kémkedsz utánam? Hát, én nem kémkedésnek tekintem. Akkor mégis minek tekinted? Hadd fejezzem be! Szóval veszekedtetek Jackkel. Te feldúltan ott hagytad őt, és másnap reggel megtaláltam Berger holttestét a szemetesben. Jack holttestét? Valaki megölte Susan. Egy ideig azt hittem, hogy te. Nem, Jack nem halott. Jack nálam volt a múlt éjjel. Hidd nekem, Jack meghalt! Nem és nem, Jack felugrott hozzám, mert összecseréltünk 2 kazettát, és lementem a kocsimhoz, hogy megkeresem a másikat, és... A szalag emiatt olyan ideges, Jack! Ezt kell eljutatnunk a rendőrségre! Miért kaptam ezt? Mert hazudtál. Utálom a hazudósokat. A hazudósokat? Ezt azért, mert kémkedtél utánam. Hát... Gyere! Mi történt? A természet. Egy villámcsapás. Tényleg? Van ilyen? Rendőrség! Ó, Istenem. Rendőrség! Hello! Itt vagyunk, a játszótéren. Elnézést, fiúk. Várj! Ez nem az, aminek látszik! Kérlek, segíts! Nem, én igazán nem akarok zavarni. Viszlát? Karl! Ugyan már, Karl! Minden, amit eddig mondtam rólad, csak vicc volt. Igen, az! Hé, csak nem hagysz itt minket így. Gyerünk már! Jól van itt 1 millió kulcs. Próbáld meg ezt! Eszni! Próbálom. Hé! Megvan! Vigyázz! Vigyázz! Most én jövök, bunkó! Mit csinálsz? Karakolozom! Bukd le! Szevasz. Mozgás szívi. Főnök! Megvannak! Megtaláltuk! Hadd mutatkozzam be. 3. Maxwell Pottertem. Talán már hallottak rólam. A Kalifornia magazin most írt rólam. Néhány változtatástól eltekintve. Úgy gondolom, hogy jó cikk volt. Mindegy. Ez nem fontos. Itt van... Ez az. Ez az, ami fontos. Tegyük be őket a kocsiba, és húzzunk el valami zajosabb helyre. Mozgás szívi. Hé! Ők azok ott, akik abba a kocsiba szállnak be. Mi a franc folyik itt? Nem tudom, de majd kiderül.
Tudtam, hogy nem lesz könnyű. Ez még megteszi nekünk. Egy légpuska? Egész este ezzel a vacakkal tartottak sakban? Pofa be! Ez már sok. Találnunk kell valami megoldást. Igen. Van egy tervem. Ez megteszi a magáét. Kíváncsi vagyok, hogy a fiúk erre most mit fognak lépni. Fizetnék egy láda sört, hogy lássam az arcukat, mikor megpróbálják megállítani. Hé, fiú! Akkor látjuk legközelebb Carl és James, amikor Bolt szépen elbocsátja őket. Valaki erre jön. Gyerünk! Gyerünk, mozgás, szállj be! Nem mindennapi időket élünk. Mindent elkövetünk, hogy elvégezzük a munkát. Szennyezi a környezetet, és nem is érdekli. Hát hogy van ez? Van ennek lelkiismerete? Uraim, habár a terveim szerint a maradék szeméttel együtt az óceán alján akartalak tudni benneteket, de most minden úgy összezavarodott, és végül is a Las Playas-i töltés lesz a végső nyughelyetek. Élve eltemetne? Ó, ne aggódjon. Valószínű, hogy előbb elfogy a levegője, mint hogy vizet érne. Zárjátok le! Kapaszkodjatok! Valami gáz van, elszállt a fék! Mi? Nem tudok megállni! Mi a fene ez? Gyerünk, mozdulj már és nézd meg! Ti maradtok? Zárjátok le a hordókat! Gyerünk! Mindenki él. Majdnem. Ó, a francba. Szállj le rólam! Gyerünk! Menjünk! Nem. Én nem vagyok valami képregény szuperhőse, csupán egy pizzafutár vagyok. Maradj itt és tarts szemmel. Jó. Azt akarom, hogy azonnal induljanak a teherautók. Az utolsó darab szemetet is el akarom tüntetni hajnalig. Igen, uram. Jó, elment, viheted!
Gyere erre! Jézusom! Szűzanyám! Rendben, visszafelé felveszem! Hello, Carl! Hello, James! Hogy vagy? Soha jobban? Susan, gyerünk! Gyerünk, utol kell érnünk! Nem fog sikerülni! Dehogy nem! Biztonsági szolgálat, fel a kezekkel! Rendőrautóval. Utálom a rendőrautókat. Carl! Mi a fenét keresünk mi itt? Azt hiszem, szeretem ezt a lányt! Tényleg? Honnan tudod? Engedte, hogy megnézzem a koponyadudorait! Úgy tűnik, eltört az ár! Ó, a francban ne! Ó, tarts ki! Jó! Jönnek a fák! Carl! Mi az? Mi a helyzet veled? Semmiség! Maga elmebeteg. Carl! Carl! James! Hey, Carl! Azt hiszem, van egy kis gondom itt. Jó, hagyd gondoljak ki valamit! Hey, James! Semmit se találtam ki! Hey, Carl! Most nagyon-nagyon nagy bajban vagyok. Jövök!
tűnik, vagyunk itt egy páran. Van egy ötletem. Gyere utánam. Mi a francot csinálsz? Védem a környezetet. Kezeket fel! Fel a kezekkel, vagy lepuffantok! Tényleg megteszi? Nem viccelek! Ne kényszerítsék rá! Igaza van! Kinyírja! Maga is azzal a fegyverrel, dobják félre azonnal! Ó, igen. Ismerem magukat. Tudom, mire gondolnak. Azt gondolják, hogy megint egy őrült fehér fickó. Nos, tudatom önökkel, hogy jelen pillanatban egy ember élet nekem nem sokat ér. Nyugi, James. Itt vannak a zsaruk. Itt a rendőrség. Mindenki dobja el a fegyverét. Add már ide! Na, igen! Te is ott a légpuskával! Vagy szétlövöm a seggedet! Add vissza azt a mikrofont, hülye vagy? Mit dugálsz be össze-vissza? Hülye néger! Kus, nem érted? Szétverem a fejed! Nyugodtan! Légpuska? Úgy gondolja, hogy légpuskát használunk ilyesmire? Kapják el! Meg kell találnom Susan! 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 A francba! Gyerünk hozzá! Kapják el őket, mielőtt meglógnak! Susan! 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 Hol vagyunk? Ne akar tudni. A francba! Hé! Hé! Karl! Karl, ide! Gyertek ide! Gyerünk, tűnés! Mindenki a kocsiba! Szálljatok be! Nyisd ki az ajtót! Indítson! Indítson már! Nem indul! Kifelé! A fenébe! Mozgás, gyerünk! Kifelé a kocsiból!
Az autója, uram. Mosolyog seggfej. A látszatcsal. Tisztességes rendőrök vagyunk. Ez csak egy nagy tévedés. Ó, nem! Ó, fúj! Fúj! Kotrodj innen! Kotrodj innen! Jó reggel! Csórókám műsorát hallhatják. Lássuk csak, ki a következő telefonáló. Halló, adásban van? Hello, Daisy vagyok. Van egy barátom, akivel már 2 éve járok együtt. Rendőrként dolgozik. És a múlt éjszaka nem jött haza, pedig nem volt szolgálatos. És én attól tartok, hogy egy másik lánynál töltötte az éjszakát. Tudja mit? Bosszulja meg!